Jó kis hamburger receptet hoztam. Beleteszünk 5 bezavartál. Szökik. Kell, azt ne! Nem olvastam el a receptet, szóval vannak meglepetések. Hát azt mondtad, nekem volt mindenem, csak azt írtad, hogy használjuk fehér babot, ez megtévesztő. Jó, hát azt írtam, igen, az már rég volt. Igen, kihagytam. Szerintem, ha lenne is, neked se adnál hozzá. Nekem nincsenek ilyenek itthon, én nem szeretem ezeket. Mondjuk azt én is soknak találom, csak a felét teszem bele. Olyan, hogy az alja az teljesen pürű, amit mondtál, hogy ne legyen. Orsi, ez nagyon ragad. Most kezdek ideges lenni, figyelj. Ebből nem tudok semmit. Félve mutatom be, de Orsi kényszerített. Nekem is itt van.